Szeretettel várunk minden érdeklődőt. Minden évben több mint 6000 ember a világ különböző országaiból 8000 négyzetméteren egy cél érdekében gyűlik össze. Ez a Dental World. A hatalmas impozáns helyszínen, a közel 200 standon 200 magyar és külföldi fogászati gyártó és forgalmazó mutatja be újdonságait, ismerteti és kínálja termékeit. Saját standal jövünk, hogy jobban tudjuk a fogorvosokat és a fogtechnikusokat és azoknak a alkalmazottjaikat informálni. Nagyon jó kiállítás arra, hogy mindig az újdonságainkat demonstráljuk. Úgy, ahogy tavaly is, és minden évben most is hoztunk ki újdonságokat. Jelen van minden jelentősebb gyártó és kereskedő a hazai piacról, és kiállítók rendszeresen Csehországból, Angliából, Németországból, Svájcból, Izraelből, Svédországból és Olaszországból is. A standok mellett a különböző bemutatók, a szakmai prezentációk, a workshopok, az élő műtétek egész sorozata, a fogászati fényképezés szakmai titkaiba való betekintés is helyet kap. A Dental World konferencia és kiállításon tartózkodunk. A különböző előadások, továbbképzések iránti érdeklődés magas. A 800 fős nagyterem több napon át zsúfolásig megtelik, a 4 kisebb előadó pedig többször is teltházas. A konferencián résztvevők száma a 3 nap alatt 5 teremben átlagosan 2600 fő. Minden cégnek én szerintem a magyar piacon fontos, hogy részt vegyen ezen a kiállításon. A több száz kiállító Közép-Kelet-Európa regionális központjaként Budapesten mutatja be legújabb fejlesztéseit és talál hosszú távú kereskedelmi kapcsolatokra. 95 000 fogorvos, 1800 kereskedő és 40 000 fogtechnikus egyetlen régióban. A lehetőség, hogy megpróbálják a termékeket itt egyenesen a standon, közvetlenül, az nagyon jó tapasztalás és nagyon jó bemutatni élőbe, hogy működik. Magyarország az elmúlt évtizedekben Európa fogászati központjává nőtte ki magát. A nemzetközi szinten elismert orvosképzés mellett a fogászati turizmus egyes számú célpontjává is vált. A régióban minden évben egy helyen 3 nap alatt eléri a céljait. Dental World önnek szól.